Elképesztő, félelmetes, brutális szeretettel köszöntünk mindenkit a legújabb, hát remélhetőleg sorozatunk első részéből, ahol is Zolival is elkezdjük tesztelni az effekteket, és hát egy olyan, nem tudom, egy mérföld lépcsőkő ez, amit most így sikerült megugranom, ugyanis így van. Az eredeti Sziasztok, szevasztok, minimum hello. Az eredeti gyártóval sikerült fölvennem a kapcsolatot, kellemes kis... Forrasztás közben. Figyelj, ne haragudj, figyelj kicsit, várjál még azt az ícét még beforrasztom, mert ne haragudj. Igen, mondjad. Tehát az eredeti gyártóval sikerült le-e-mailezgetnem ezt a dolgot, és küldték nekünk a nagy Amerikából a pedálokat. Gyerekek, hát ez el sem tudom mondani, hogy mit érzek. Méghozzá az Earthquaker Devices. Nagyon komoly cég. Igen, 3 brutális... Vagy nem tudom, hogy ez illik-e mondani, hogy boutique pedál, ilyen nagyon komoly kézikészítésű, jó minőségű pedálokat készít. A mai napig kézikészítésű, igen. Bizony. 3 nagyon különleges pedálját fogjuk tesztelni. Eleve a cég az egy baromi különleges pedálgyártónak minősül az én szemembe. Olyan nagyon sokat nem tudtam róluk, nyilván tudtam, hogy vannak, de hogy sose gondolkodtam abba, hogy én most ilyet fogok venni magamnak. Az én hibámra, meg szégyenemre mondva ezt. A legtöbben azért, hogy is mondjam, az ilyen, tudod, az ilyen nagy cégek, amik a Boss, meg a TC, meg az ilyenekben gondolkodunk eleinte, holott ezek sem drágábbak, ezek sem, nem tudom, egy rosszabb minőségű. Azért valamivel szerintem biztos drágábbak. De azért nem a 2-3-szoros áron beszélünk. Persze. Igen, és mégis azért olyan, annyival másabb dolgokat tudnak. Igen, csak az ember szkeptikus, tudod, hogy a izékkel és a készített gitárokkal is szkeptikus vagy, tudod, mert egy Paul Smith megfogsz, vagy egy Tom Anderson, az biztos lesz. De még egy Fender is biztos, hogy Fender, tudod? Akkor mondja, figyelj, van egy csávó, aki csinál gitárokat és izébe, az olyan, mint a házi pálinkat odahozzák, és vagy finom, vagy nem finom, tudod? Van a mondás, hogy ivott-e már. Ja, persze. Igen. Igen, és az ember szkeptikus mindenféle olyan dologgal, ami még nem elfogadott, meg nem közhiedelemszerű, tudod? Hogy ez biztos, hogy jó lesz ez, vagy... De hát erre próbálunk fényderíteni. Igen, és ezek a cégek azért már bizonyítottak. Igen. Abszolút. Na mindegy, szóval ez lesz a videóban, de még mielőtt tovább megyünk, van még egy-két fontos dolog. Azon túl, hogy nagyon hálásak vagyunk az Earthquaker Devices-nak, hogy elküldték ezeket a pedálokat nekünk tesztelésre, hogy most már él ez az úgynevezett Thomann Affiliate linkem, ami arra jó, hogyha ti esetleg úgy döntötök, hogy szeretnétek vásárolgatni a Thomannból, ezt neked is mondom, meg mindenkinek, akkor hogyha rákattintotok erre a linkre, és ezen a linken keresztül vásároltok, akkor én abból kapok egy kis jutalékot. Ez nektek annyit jelent, hogy ugyanúgy megvásároljátok a cuccot, csak nekem jön belőle egy kis tehát úgy támogathattok, hogy valójában nem kell plusz pénzt áldozni arra, hogy támogassátok a csatornát, és hogy még tovább... Ez jó ötlet egyébként. Igen, hogyha valaki nem engedheti meg magának, de szívesen adna... Akkor ne vásároljon, sziasztok! A támogatást nem engedheti meg magának, de közben venne magának egy csomag húrt, vagy mit tudom én micsodát, és azt a Thomannról tervezi vásárolni, akkor ezen a linken tegye. Ezt kérlek juttassátok el a ismerősökhöz, barátokhoz, családtagokhoz, mindenféle zenészhez, hát hogyha... Körösi csomag Sándorhoz például. Na jó, ez volt a második fontos dolog, de most már szerintem nem dumálunk sokat, hanem menjünk bele ezekbe a pedálokba. Zolikám, azt mondtad, hogy kezdjük a delay-es reverb-ös verzióval. Igen, azért kezdjük, mert hogyha ott be van kötve és már megszerettük, akkor azt szerintem az lesz az a pedál, ami majd innentől fogva lesz a csatornának a delay pedálja. Tehát innentől fogva nem hozok én delay pedál, figyelj! Hanem lesz egy beépített, dedikált, deklarált, abszolút ide adekvát, hogy más borzalmas szót ne használjak. Jó kis delay pedál. Köszöntjük, kedves hallgatóink! Kicsomizunk, aztán jövünk is. Kicsomizzahoz videósz! Összeállítódott itt a kis setupolódásunk. A szokásos Friedman IRX lesz az erősítőnk gyakorlatilag, igen. És akkor utána pakolgatjuk majd az effekteket, Warm Audio kábel, Audient ID14 MK2, és 2 különböző típusú gitárunk van. Bizony. Ugye Zolikánál a nagy ajándék gitárunk. Bizony, Attilától, igaz? Igen, hogyha jól emlékszem. Igen, nagyon szeretek, mert be is van vadászva, most már azért, most már nem olyan száraz, mint egy...
és a PRS, ez sem Az száraz. szintén sem száraz. Szintén sem száraz. Na de, tehát ezzel a setup-a fogjuk tesztelni, de egy picit az így a Earthquake Devices élményeidről, hogy mi az, amit te eddig hallottál róluk, vagy tudsz róluk, vagy... Én annyit hallottam, hogy a Tóth barátomnak van egy ilyen Plum nevű overdrive-ja, azt áthozta, és gyakorlatilag beszartam tőle, hogy milyen jó. Hát, ott van, majd az arra is majd szó és sorra kerül. Jövögetünk. Bizony. Úgyhogy az nagyon jó volt. Ez ilyen mid-gain erősítők elé kötve, nagyon finom hangja volt. Picit csak így, hogy tudjuk hova tenni a dolgot. Ugye ez egy USA cég, igen. És úgynevezett Jamie Stillman indította el ezt az egészet. Ő egy ilyen lemezkiadót működtetett Ohio-ban, majd egyszer állítólag elromlott egy overdrive pedálja, amit ő elkezdett buherálni, megjavítgatott, és akkor el is adta. Lett. Igen. El is adta, és 2004-ben alapította meg az Earthquaker Devices céget otthon az alaksorban. Tehát ez egy nagyon hogy induló dolognak tűnt. Az EMG is ilyen volt, hogy egy garázsban csinált 3 srác, Dirty Works néven 70-es években pick-upöket, és akkor annak a cégnek az egyik ilyen faja volt, az elektromagnetics center micsoda, és az az EMG. Minden más elvetettek, mert az annyira bejött. És így lett. És akkor utána csak így menjünk tovább, hogy 2007-ben jelent meg az első sorozatgyártású pedáljuk, tehát annyira még azért nem olyan régi a történet, igen. Ez a Hoof Fuzz volt, és ez itt az internetes berkeken belül gyorsan népszerűvé vált. És 2006 és 10 között Jamie egyedül, azt írják, hogy heti több száz pedált is összerakott, mint egy 2000 darabot készített kézzel. És akkor utána indult el a fejlődés, bővített az embereket, szakembereket hívott maga mellé, és a felesége is csatlakozott hozzájuk állítólag, aki hirtelen CEO lett a cégben, hát nem volt nehéz oda kerülni a vezetői pozícióba. Ja. És az ő munkájával, meg segítségével kezdte el kinőni magát a cég. 2015-ben beköltöztek egy több mint 1400 négyzetméteres kétszintes gyártóüzembe, Akron városában, több mint 30 alkalmazott, 40-nél több pedálmodellt gyártanak. Igen, néztem, rengetegféle pedáljuk van. Ugyanúgy kézzel, és hát most mi 3 olyat hoztunk, ami így idézőjelben a hétköznapi felhasználásban is nagyon jól megállják a helyüket, de egészen különleges dolgokat is csinálnak. Érdemes fölmenni az oldalukra, meg ilyen teszteket. Nagyon jó videók is vannak egyébként. Én is mielőtt jöttem, tájékozottam, tartalomjegyzéket végigfutottam, és megnéztem egy-két videót ezekről a pedálokról, hogy ne úgy jöjjek ide, mint egy fütyi, hanem hogy vágjam, hogy nagyjából mi van, tudod. 2019-ben megnyerték az USA Small Business Exporter of the Year díját, 47 országba exportáltak, 50-nél több alkalmazottjuk lett, kézművességre épít a cég a kezdetek óta, minden pedált kézzel készítve teszteltek, élő garanciával támogatott, állítólag ilyen lifetime gari van. Ez tök jó. Tehát, hogyha elcsesződik, akkor megcsinálják. Igen. Zébe. És hát mindig. Láthattátok, meg hát itt is láthatjátok a polip grafikát, meg a thumbnailen is rajta igen, van, ez az ő szimbólumuk. Igen, ez a halálfejű polip. Halálfejes polip, igen. És hát ennek a története annyi, hogy megtetszett ennek a gyártó, hogy is hívják, bocsánat, elfelejtette, Jamie-nek ez a logószerűség, és akkor ez lett. Tök jó. Ja. Hát ennyit nagyjából, és akkor utána majd megyegetünk tovább. Először is kezdünk a úgynevezett Dispatch Master pedállal, ami egy delay reverb kombó, ami ugye egy hasznos dolog egy olyan gitárosnak, mint amilyenek mink vagyunk a Tomival. Igen. Tehát akinek van mondjuk egy olyan erősítője, ami ezt csak egy pedált szeretne használni, tér leképzésre, az egy tök jó, mert nem kell venni külön reverbet, nem kell venni külön delay-t, hanem fogod, bekötöd a loopjába az erősítőnek, és tip-top parádé. Nagyon-nagyon jól működik. Teljesen normál alapfelhasználásra is nagyon jó, de ilyen teljesen elvarázsolt YouTube, Imagine Dragons, Coldplay. Ilyen gitárszandra is nagyon alkalmas. Nem egy bonyolult pedál, mix, reverb, repeats és time beállítási lehetőségek vannak. Itt azt írják, hogy másfél szekes delay time-ot lehet rajta beállítani. Amit megnéztem a videóban, és ami kiderült, hogy nagyon jó együtt is használni a két delay reverbet, de hogyha szeretnéd, akkor külön is fogod tudni. Azt már megmutatom, hogy ha majd oda kerülünk.
Zolikám, maradjunk a hagyományos izénél, hogy én tesztelgetek, aztán pedig te a másik izéval. Igen, nézd, meg játszogatod, és akkor közben tekergetem én neked, hogy... Aha. Maradjunk a tiszta csatinál először. Tiszta csatornán vagyunk, ami ugye nem annyira tiszta ennél a cuccnál, mert az egy kicsit behúz, tudod, van egy kicsit, amitől kényesebb neked játszani rajta, hogy nem annyira kristály. Igen. Na most teljesen bekapcsoltam a pedál. Ennél kijebb nem tudjuk kapcsolni a pedált, Tomikám, hogyha szeretnénk se, most... Ja, hát már így is jó szól. Igen, bekapcsolom úgy, hogy egyelőre csak a delay-t, a reverbet lealakítom nullára, és most csak a delay fog menni. Fú, de szépen szól. Tengess meg nagyon rövid hangot. Aha, kicsit meg van csinálva, hogy devalválódik a hang minden egy egyes. Tudod, a szalagos magnónál van az, hogy kiarakva sok fej, igen. És mire odaér a szalag, addigra az utolsónál már... Nem teljesen digitális érzésed van. Nem, hanem van egy kicsit kopik a hang minden egyes ismétléssel. Az is fontos egy delay-nél, hogy egymáshoz képest milyen decibellel csökken. Ja. Én nekem például, ami nekem most szoktam hozni a Hardwire-t, azt egyszer lemértem, hogy minden egyes visszaismétlés milyen decibellekkel csökken. És tök érdekes, hogy az első visszacsapódás, az első delay repeat, az nem annyira sokkal halkabb, viszont a harmadik, ami már jött, az viszont már sokkal halkabb. Biztos ki van ez találva valamilyen attól is kellemes egy játszás rajta. Úgyhogy itt egészen a rock and roll beállítástól slapbacktől egészen azt mondom, hogy 1500 millisekundumig el lehet vele menni. Már mondom, hogy egy looper. Brian May-be. Részek Brian May-be. Hogy kétféle beállítást szoktak a gitárosok leginkább használni, amit én szoktam, meg én szeretek, meg az inkább ilyen bluesos beállítás, Rabenford, tudom én, Ellen Heinz, ilyesmi, az ilyen 380 millisekundum, és van, amit ilyen ballisztikus nagy szólókba szoktak használni, Nilsson, Vámos Zsolti, az egy 600 millisekundum körül. Meges rövid hangot? Na, ez körülbelül az 350-380. Én ezt szeretem, mert ez jó a lassú nótákhoz is, meg jó a gyorsakhoz is, mert ez ilyen tempó függetlenül ad egy jó teret. Szerintem ebben megállapodhatunk, ez egy jó sor. Van a mix gomb, ami a... Hát így van. Ami a mix, ami a drive-et. Ugye? És van a repeat, ami ugye, hogy mennyit ismételjünk. Ha azt kitekerem teljesen, akkor Pink Floydnak a Pompeii koncertjével érkezünk. Én azt mondtam, hogy ilyen 4-5-öt ismételjen vissza, de az 5. az már annyira halk legyen, hogy azt már csak a denevérek hallják. Megnézd, hogy rövid hangot? Ez így tök jó. És nézzük meg, mi történik akkor, hogyha a reverbet hozzátekerem, mint olyan. Kicsit lejveszem itt a hangerőt, mert szerintem nekem már berecsen itt az alja. Hát akkor kicsit vettem, amikor ezt nem teszteltük le az én gitárommal, és ez egy jó nagy jelű. De jó. Nagyon szép algoritmusú reverb, nem tudom mit csinál. Azt mindjárt meghallgatjuk külön azt is, hogy milyen. Úgy tudjuk meghallgatni, hogy csak reverbként akarjuk használni, hogy a time és a repeat-et nullára vesszük, és akkor csak reverb szól. Aha.
Ez valami ilyen hall-szerű érzésem van. Igen, elég hosszú, szerintem legalább egy 3,5 másodperces. Rövid hangot? Aha. Igen. Nagyon szép vagy. Szép. Ízléses. Visszaálltam, hogy oda voltunk a izővel. Jó, mert nem lesz kovászos, igaz? Érthető marad a... Igen. Nekem egyedüli negatívum, ami föltűnt rajta, hogy csak monóban tudjuk használni, tehát nincs sztereó kimenete. Igen. Ha jól tudjuk. Mert van olyan, hogy nyilván, hogy ez, hogy stereo jacket tesznek bele, és akkor van olyan pedál, amikor hogy a stereo jacket használod, és egy Y-ozott kábel, igen, akkor igen. stereo használod. Ezt nem tudom, hogy ez működik-e így, ezt nem tudjuk, de kevéssé valószínű nekem most ez így kevéssé valószínű. Picit én állítok, mert én meg inkább ezt a 450-es izét szoktam használni. Jó, állítsd. Tudom, hogy... Fú, nagyon jó. Kellemes, térbe rakja, tényleg olyan ilyen modern amerikai, modern amerikai gitár szangot csinál belőle. Szép térbe rakja. Jó, egyébként most ilyenkor van az a gitárosoknál, amikor kipróbál egy ilyen új dolgot, és akkor utána órákig lehet ezzel szöszpötölni, úgyhogy... Na de hát figyelj, ez a legjobb érzés. Ez egésznek ez a lényege, hogyha tetszik egy pedál, mert megtalálod benne magadat, akkor azon kell játszanod. Tehát, Igen. Ez olyan, én elgondolkoztam már rengetegszer az életben, hogy minden dolog, amin kell gondolkozni, hogy igen vagy nem, az nem. Így van. Tehát az mindig nincs talán az a legszarabb, az olyan, amikor billegsz a széken, és nem ér le minden 4 lába, az nagyon rossz. Tehát az van, hogyha egy cuccot próbálsz, és neked nem tetszik, akkor az nem ad. Azt elad, gitár ugyanúgy, ez nem kezdem el falítani, akkor az elad, minden, és pedálokkal is így van, igen. Hogy ami nem tetszik, azt akkor nem. Valójában de ez nagyon jó. Az első pillanattól kezdve inspirálnia kell arra, hogy próbálgass, tekergess, szeressed, még jobban akarjál rajta játszani. Kihozzák a vendéglőbe a halózást, és az első fartnál nem azt érzed, hogy azt de finom, hogy ez csak ne érjen sose véget igen. A vacsora, akkor az nem ízlik. Ja. És minden világon mindennel így van igen. Szerintem. Amikor kell gondolkozni, hogy valaki az egy jó csaj, vagy nem jó csaj, akkor nem jó csaj, hogyha jó erősítő, az nem jó erősítő. Ja. Igen, hogyha már utólag meg kell magyarázni, hogy hát igen, de hogy amúgy meg és akkor... Az nem. Úgyhogy ezzel a lendületet át is adom neked, Zolikám. Kicsit visszaveszem oda, ahol volt. Tehát adok egy tiszta csatit neked? Most azt azért single coil-al hallgassuk meg. Elég jó. Nagyon szép. Kicsit csak a reverbedet meghallgathatom, így.
Erre mondja a stílukat, hogy ez egy felnőtt akkordok, tudod? Jó, csak kapcsolok neked egy Channel 2-t, mit mondasz? Kicsit ezt azért... Igen, hát igen, úgy vesz. De figyelj, nagyon dög. Nagyon szép, igaz? Moduláljunk egyet. Ez nagyon jó tesz a gitárnak. Igaz? Hogyha trióba játszanék mondjuk, de nem játszom nyilván. Tudod, mint egy Eric Johnson, vagy egy tudod, egy Ellen Hines, valaki tudod, hogy így játszanak trióba, és egy kurva jó terekbe rakják a gitárokat, akkor ez vinném abszolút. Még egy dolgot hadd próbáljak meg ki, Zolykám, mert nem. Olyan nincs nálam, hogy még hogyha teljesen inadekvált is az egész, hogy egy ilyet ne csináljak így. Ja, hogy mindent megnézni. Figyelj, tudom, nem baj. Az őrület fog következni. Kedves nézőink, következzen az iskolati fizika, a neuronok bomlása. Lebeg, kérem, csukja be a szemeit, szájait. Érezze magát otthon, bárhol van. Csak ebben vannak ilyen indokolatlan. Nyújtsa ki a lábait. Bárhány kányány lába van. Mind a három lábát nyújtsa ki. Jó. Nagyon jó. Ezt lerakod, és még holnap délután 4 óra 53 perc ugyanígy fogsz venni a gitárt. Hello! Earthquake, Care Devices, Dispatch Master. Jó, most gyerekek, egy picit itt olyan hatalmuskodok. Én azt gondolom, hogy ha ez a reverb itt nekünk kéznél lesz mindig, azzal nem leszünk nagyon nagy bajba. Szerintem ez gyakorlatilag megoldja az összes ilyen térbeli elhelyezési problémánkat. Oké, menjünk tovább, és én baromi kíváncsi vagyok, hogy ha nem gond neked, Zolykám, akkor torzítót lövögessünk Nem azt, hogy nem gond, hanem hogy ezt az akartam én folytatni, Tomikám. Jó, gyorsan itt összedugjuk, attól megkímélek benneteket, és akkor utána már is jövünk vissza. Helyeztük a setupba, a pedálbordunk, ez nem is pedál, ez asztalbordunkba. A Plums. Ez gyakorlatilag egy torzító, és hát igazából nem véletlenül a zöld szín sem, mert egy... Nem, igen, azt vallották, hogy ez az ő tyúkszkrémerű. Igen. Hogy néztem pár videót, és azt mondták, hogy ha valahol ezt kell sorolni, akkor az ő tyúkszkrémerű, viszont tovább van fejlesztve, több verzió van benne, belépítve. 3. Mindjárt mondjuk is, hogy melyik mit csinál. Ezzel a kis mikrokapcsolóval próbálom mutogatni. 3-féle állításunk van. Van egy olyan nevezet, hogy symmetrical LED clipping, ez egy agresszív Marshall-szerű grindos hang. Igen. Van egy olyan no clipping, tiszta boost
Boost Up Amp. Igen, ez egy ilyen, Boost Up mint Amp. hogy egy ilyen clean boost lenne. Ja, és egy Asymmetrical Diode Clipping, ez a klasszikus szaturált TS Tube Screamer Igen, stílus. igen, csak azt mondták ők, hogy megpróbálták úgy megoldani, hogy nem vág annyi mélyet, mint egy Tube Screamer, és mégse lesz kovászos, meg ilyen mázgás, tudod, a sound, mert attól szokott lenni, hogyha nem vágsz mélyet egy ilyen booster, oldalra booster, akkor megnyomja még, és fullad és lassú, és ez olyan gyors a pedál, hogy ez gyorsabb, mint bárki. Ja, most tiszta csatira nézzük először. Először igen, holott egyébként a Pitton mondta, hogy Tube Screamert azt mindenhogy lehet használni, csak ne tiszta erősítőre. Tehát, hogy mindenhogy kurva jó, de ne rakjuk a tiszta erősítőre. Megnézzük, hogy a Plums azért hogy Ennél működik. nem tudom, hogy működik, mert a Tube Screamer az úgy működik, hogy az párhuzamosan futtatja a jelet, a clean hang mellé, mit tudom én, egy 70%-osan hozzáveri az overdrive-ot. Ja. Tehát az nem úgy van, hogy benyomod, akkor az csak az overdrive és a clean az nincs, hanem egy web drive-ba csinálja, nem tudom, hogy ezt hogy csinálja. 3 gombunk van, level, gain, tone, itt sem bonyolították túl szerencsére. Csak itt azt mondták a tónra, hogy nem úgy működik, mint rendesen a tón, hogy leveszed meg föladod rá, hanem hogyha balra fordítod, akkor egy kicsit több mélyed lesz. Nem mondod. Igen, hogyha az jobbra fordítod, akkor jobbra fordul a sorsod, akkor egy kicsit a közelek is nőnek tőle. Okay. Tehát nem egy sima ilyen passzív tón, hanem valami nem tudom milyen. Jó. Nyomogatod nekem? Kicsit megint elveszek itt a volume-on magam miatt. Yeah. Igen, tehát nem úgy. Ezt hívják ők a crunch vagy agresszív állásnak. Baszki, én nem is tudom, hogy itt a szobában hallottam már ennyire jó ilyen overdrive soundot. Jó, ez nagyon jó. Nézzük nagyon a jó. következő neutrális állást. Erre mondják azt, hogy mindegy ilyen clean boost. És a következő állás pedig a Tube Screamer-es. Mindegyik nagyon jó használható. Nekem az első volt az, ami... Igen, az a clean-re leginkább való, azt mondták, hogy az egy, hogyha clean-re használod, akkor azt használod, mert az egy ilyen marsalsabb. Aha. Tehát az a legjobban clean. Olyan ilyen testérzés jön meg tőle. Megint csak Giacomo Turát említsem, ő az, aki előszedett használja tremolókat nélkül. Ezt most tényleg én játszom. Ez igaz. Kicsit tekergetek rajta, mit szólsz? Hogyne, Hát kíváncsi vagyok a max gainre. Leveszed most azért, hogy csak a hallgatás ügyre? Vintage 70-es szakás. Hát most már mindegyiket kipróbálom. Egyébként más karakterezi. Hát igen, mert így mindent emelt. Igen. Így meg olyan kézzel, hogy nyomja a vágja a mélyet. Igen. Hát jó, ez itt nekem nagyon tetszik. Ebben a
ilyen úgymond clean, nem clean, de majdnem clean állásunkhoz a legelső. Abszolút. Passzol a legjobban. Piff. Még csak mondjuk kicsit kipróbálom ezt így is. Jó. Kicsit kicsit több mix, és akkor megnézzük, hogy így mit ad ki. Megint csak az van, hogy ezt most én itt órákig tudnám. Normálisan lehet gitározni, ezt úgy hívják. Igen. Igen. Jó. Tovább biztosítom neked. Nézzük és akkor meg. Majd vele próbáljuk már ki azt, hogy mi van, hogyha itt egy picit tudod, itt is torzítgatunk és úgy adjuk rá. Persze, persze. Adtam neked vissza egy kis hangerőt, és akkor Tehát most a clean-en vagyunk, ugye? teljes clean. Igen, és ahogy bekapcsolom, attól teljesen független lesz a hangerő, mert ugye egy torzítottat boostolok, tehát nem egy clean, tehát maga, csak a torzítás fog jobban megjönni, nem a... Igen. Tudod, csak clean-nél vannak a pikkek, a torzító azonnal kivasalja. Persze. Nagyon jó. Nagyon érzékeny, finom. Közepes állás. Hú, az de jól szól ezzel a single coil-al. Igen, jó, üveges. Igen. Dritte. Ez is nagyon jó, ez egy Entity Monster. Igen. Ugye beállítás, ez nagyon jó. Jó kerek, gömbölyű. Aha, és izével, humbuckerrel. Ezért szépen. Nagyon. De jó, de és az első beállítás ezzel a humbuckerrel. És inkább én kísértetem ezzel a humbuckerrel elképzelni. Ilyen. Kicsit kisebb, biztos, hogy a gain-ben. Ja. És akkor ilyen.
Fortnite-val, tehát egy kicsit másik projekt. Nagyon jó. Szép. Dög. És megnézzük azt, hogyha high gain ezért csinálnánk belőle. Ahogy én aztán mindig az erősítőjémet otthon, meg koncerteken, hogy egy ilyen mid-gain-es cuccra, ami ilyen pillanatban, ez olyan, mint amikor a 800-as Marshall be van kapcsolva, high állásba. Gyors, ilyen stakkáltó azért. Igaz? Kiadogatja. Igen, a középső. A nagyon kísérletre. De jó. És megnyom a gént. Igen. Jó, nagyon folyékony lesz tőle. Ezt hadd próbálom már majd ki még én is. Igen, ez jó. Ja, te gitároddal? Hát, igen. Az másképp fog szólni, hogy a humbucker azonnal szerintem be fogja fullasztani ezt, de nem biztos. Megnézegetjük. Én visszakapcsolok itt az egyesre most, csak az kedvéért, és... De most egyelőre nem. Az az érzés az embernek, mint hogyha ilyen örült mennyiségű gained lenne már, de közben pedig nem, mert érthető marad Hát, pont ez a lényeg igen. az összes ilyen mid-gain boostolt erősítőnek, igen. Hogy gyakorlatilag ez a transzparens marad a hang, megmarad az attack, eltűnik a szubmély, eltűnik a sistergő teteje, hát attól segíti a játékot. Tehát nem véletlenül alakult ez így ki, igen. És nem véletlenül még a mostani metalosok is a rectifier, nem tudom, erősítők elé is berakják a tube-screamernek az ilyen pedálokat, OD1-et, D-szint, SD1-et, mert ez segíti. Mert nem a kocka alapú gitárban megy le erősítőben, hanem ez meggömbölyít. Szép lesz tőle, gömbölyít. És ezen, aha. Ez talán még jobb, mert kevesebb az alja, hogy még tudod gyorsabb, gullósabb. Igen. Ez így olyan, mint a könnyű lenne a gitározás. Szimpatikus nekem ez a Plums is amúgy. Abszolút kurva jó. És jó ez a háromféle kis kapcsolgatási lehetőség. Jó, igen, ez még én itthonra is jó, hogyha én feljátszáshoz, hogy mit tudom, most ilyen szandon akarom, ez a gitárhoz, hozzá lehet simán lőni, hogy melyik gitároz, mint az ember mit akar. Hogy a drótaphoz kevesebb magas út, vagy egy ilyen jazzgitár dugsz rá esetleg mondjuk, akkor kicsit a kevesebb izé. Hú, tényleg még azt nézzük már meg, hogyha kicsit torzítunk csak vele, mondjuk egy tisztát, hogy ilyen, hogy igen, hogy tudod, éppen hogy csak ott persze. Igen.
középső a legjobb ehhez. Most ott van? Igen. Ez nagyon szép. Ez egy kicsit dörtig így. Ez a milyen Orban és Tufstreamer. Szerintem körül is arra a legjobb, hogyha egy ilyen, mit tudom, 3-35-ös vagy jobban az artist jellegű gitár dugsz rá. Hát ez nagyon dög így is. És az a jó ezekben a pedálokban, amikor TS-eket, szerűségeket így próbálgattam, meg használgattam, hogy még ennyi gain-nel is annyira kényelmessé teszi a játékot, Persze. hogy így adogatja. Nem vetlen használom én is az OD1-es Ja. pedálomat 20 éve, mert hogy ez kiadja. Igen. Hát és maradt a végére egy szerintem ez neked ilyen soha az életben nem használt effekt. Én imádom ezeket a szüttyögtetős dolgokat. Ez egy ilyen marginális része a gitáriparnak. De közben meg az Earthquaker Devices, az meg híres az ilyen cuccairól. Mert Persze, rengeteg mindenféle őrületeket csinál, nagyon jól néz ki, ilyen sparkle orange. Nagyon dög. Összedögjük ezt is. Összedögjük, aztán utána megtámadjuk. Yes. Teljes az asztalbordunk. A Spatial Delivery. Hát ez ilyen envelope filter autó, Igen, és hát annyi benne még a különlegesség, hogy nem csak autót tud, hanem rá lehet kötni egy expression pedált, és azzal is tudod te külön még szabályozni. Igen, meg és benne menteni vezeteket, amiket akarsz. Ez egy ilyen filter szűrő, LP, BP, HP, Continuum, klasszikus vach, popcorn, habzó, twangy hangok, véletlenszerű, robotikus, furcsa effektek. Ezt írják róla. Én imádok ezekkel szüttyögni. Jó pofa hülyeség, igen. Ugye kétféle mód van benne, itt az up, meg a down, hogy szűri föl. Az egyik a másik a nyíum. Nézzük egy nagyjából középes állást, itt a presszeteket lehet elmentegetni. Azokat most nem mentegesek, mert nem tudjuk, hogy hogyan tilti vevénybe kell azt elmenteni, úgyhogy nem tudjuk. Jó, most az up-on vagyunk, nagyjából középen van minden, és akkor... Azért szeretem egyébként ezeket titkon megsúgom, mert ezzel bármit játszol olyan, mintha a jobbot játszanál, hogyha csak én... Persze. Na azon a funkyba vagy. Abban a pillanatban. Azon a Steve Wonder anyja. Ad egy... George-juk nagy lénye lettél. Ta-ta-ta. Ja, igen. Igen. Ja. Jó, nézzük meg az S-hát, az a... Középső az automatikus a középső. Ja. Ezek a random-szerű robotikus hangok. Aha. Ezekkel szerintem nem érdemes játszani izét. Hát érdemes játszani rajta, csak motivomokat nem, inkább ilyen akkordokat, a Green Day-nek a Boulevard the Broken, mi a címe? Minden az. Bárcsak tudnám. Fogják, hogy jámolt? Igen. Szerintem ez valami ilyesmire van kitalálva. Ez olyan dolgozik ez. Ez nem visz, mert ez fogja. Most azt csinál, igen. Ó, épp beérsz, lehet, hogy hallod, lehet, hogy nem. Én imádom. Range Resonance,
csűrve most. Oké. Eszembe, a meghibásodott hajdú boilerből egy elhagyatott lakásban bemész 20 év után, és 20 év után a téli napon csöpög bele a fagyos kádba a víz. Neked hogy jut eszedbe ez? Egyáltalán. Hogy nem ez jut eszedbe róla? Hogy... Jaj, mikire nem jó egy ilyen ebből a film, milyen képeket gerjeszt az emberbe. Most a filter van maximumon. Egyébként hangulatot ad. Kétségtelen. Oké, és akkor nézzük meg a harmadikat, az pedig a lenti. Igen. Olyan, mint hogyha a vapedált. Ez olyan, mint hogy valaki egyfajta puszikat küldene a színpadra neked, ez tonálisan. Az első sorban Az van, hogy tudod, amikor vapedálozik a gitáros, akkor mindig csinálja a szájával. Most akkor csináljuk meg azt a játékot, mert most tudod, az van, hogy én adom a hangot, te beszélsz helyette. Van ilyen TikTok trend. Igen. És most én gitározok, és te csinálod a száddal. Megfordultál, baszik. Persze, de néztelek. Nem voltál, csak hátra néztél. Igen. Jó, nagyon jó ez. Itt is kipróbálgató. Azt kell mondjam, hogy a zenében való részvételhez az első beállítás ajánlott. Igen, a másik kettő az ilyen FX. De igen. Hát figyelj, ez valójában ennyit tud, de hogyha ezt ráérez az ember, akkor ezt nagyon lehet szeretni. Hát, ha az ember ráér... Kicsit olyan, mintha tudod, hirtelen ilyen szintivé alakulna a kezedben a hangszer. Abszolút. És így... De jó, ilyen oldalos macska. Ez a mérges macska már. Egy macskafajt azért rátettek volna, hogy ne felejtsük, hogy milyen pedálról van szó. Szerintem ez egyetlen egy már engedélyezett szerintem ez a pedál koncert alkalmával, ha én használnám. De amikor már a tetőfokára hágott a hangulat, és egy olyan hőfok kezdett, amikor már semmilyen overdrive, semmilyen nem elég, és szokott ilyen lenni, amikor játszunk a Lukács Petékkel, Tomaci Feriékkel, és körbe játszogatunk, és már mindent játszottunk, minden értelmes dolgot játszottunk, akkor jönnek a ring modulátorok, meg az agyig hajtott flangerek, meg és akkor tudom elképzelni, hogy na akkor ezzel jövök, és mindenki legyőzöl. Na nézzük akkor neked. De jó. Hát aki erre otthon nem kezdett el táncolni, az hagyja abba a zenélés, gyerek. Éket ilyen nagyon jó. Abszolút.
Hú, de jó. Fú, te teljes 70-es évek, Ja. nem? Pontosan, félegészek, ilyesmik, Azok, persze. azok nagyon adódnak ezzel. Igen. Ez is nagyon Nagyon kemény. érdekes. Van egy kis lézerharc. Ez megint csak a Benkő Laci, az eszembe rajta. Nekem akkor is ezért tetszik, ezt tetszik Az ez jó. rás, igen. Hogy nyit ki jobban? Hogy nyit ki jobban? Ranger szerintem. Igen, az a hogy ható sugarra. De lehet, hogy rezonansz... Nem, ez csak a felső fő. Akkor szerintem nagyobbat nyitnám. Kemény kap és krumpli orra, az jutott eszembe róla. Világszám! Kurva jó! Valódi oroszlánbőgés! Na gyerekek, figyelj, de egyébként ezzel elszorakozni kell. Ha játszana alattam valaki a fészekbe egy funkot, Ja. szegény Járakos egy Isten nyugosztalja, imádtam, ő egyik legnagyobb funky király volt, Fender zongora őrületek, és vele játszottam sokat a fészekben, kicsit már akkor nem voltam olyan szomjas még. És akkor milyen jó volt volna egy ilyen, hogyha megy egy ilyen valamikor. Kurva jó. Tehát ez tényleg jó. Teljesen jó. Tehát steakból jöttem. Na. Igen, ettől meg kell mozdulni. Ez 70-es évek végén. Buci Collinsnak volt a Mutron pedálja ilyen a basszgitárra. Az nagyon dög volt, és régi ízéken, Parliament, meg James Brown lemezeken. Így vagy basszusgitárosok is. Bizony. Hát ezekkel a pedálokkal le lehetne nyomni egy bulit. Le is szoktak egyébként. Igen. Csak mondom. És akkor jön a funk. Funkoskodnák, vagy jazzeskednék, szerintem ezt úgy vinném magammal, mint az állat. Tényleg, ez...
Tehát lekerültök valami jam sessionbe, és azt akartok, hogy Odafigyeljenek rátok. Már nem tudtok olyan figurát Igen. játszani, hogy mindenki ellen játszod, az összes félegészeket, meg érzéket, egész hangos skálákat kibontottátok tercenként az összeset, minden hangszínen fejlefele izébe, érted? 32 triolánként, Igen. akkor jönnek, akkor ez. Bedobjátok, és mindenki. Valakitől beszélgetni teljesen elmondolva, tudod, ezért a pultnál. Most megszól ez. Egyből odafigyelj. Nem? Jó, gyerekek, Earthquaker Devices 3 pedálja, a River Delay egyben, egy Overdrive 3 kapcsolási lehetőséggel és egy ilyen envelope Teljes filter, őrületes. teljes megborulás tesztet láthattátok. Először is baromira köszönjük a lehetőséget a gyártónak, hogy egyáltalán kipróbáltuk köszönjük. ezeket a pedálokat. Próbálgassátok ti is, nem tudom, hogy ezt árulja egyáltalán Magyarországon. Szerintem az Adorján az árulja, azt Igen. a Bortnyák Adorján ő árulja. Az a Select Guitars, minden esetre, hogyha bárhonnan hozzá tudtok jutni ilyen pedálokhoz. Ez a sorozatunk megpróbál majd arról szólni, hogy olyan termékeket mutatunk be nektek, amiket kevésbé ismerhettek. de Igen, hát vagy legalábbis magyar nyelvű leírás nem tartok róla, Igen, sokat. hangzót. hangzó leírás. Jó. Igen, Nagyon gyakorlatilag ügyes. ez egy hangos könyv volt ma. De egyébként abszolút, igen. De csak így derül ki szerintem. Persze. Mert annyi mindent tudtunk ide-oda már, Igen. hogy legalább viszonyíthatóak a dolgok. Jaja. Tök jó. Remélem élveztétek az első effektes tesztet mi nagyon, Zolival. nekünk Én nagyon imádom tetszett. ezeket próbálgatni. Köszi szépen, hogyha megnéztétek, köszi szépen, hogyha feliratkoztok, köszi szépen, hogyha támogatjátok a csatornát. Most már ne felejtjétek el, hogy a Tommanos vásárlásotokkal is meg tudjátok ezt tenni. Ott van a link a leírásban, rányomtok, megvásároljatok, amit szeretnétek, és akkor az nekünk jó lesz. Lehetőség szerint van egy Martin gitár, most láttam, az 300 000 euró. Igen, Abból 2 vesztek, akkor Tomi nagyon jó helyre fog menni vacsorázni. Igen, azt még úgyis azt mondta a Robi a videóban, hogy senki nem vette meg, itt a nagy Na, lehetőség. tessék, figyelj, dolgokra összefér, megveszitek 40-en, az nem olyan sok pénz úgy már, érted? Megveszitek 40-en, fejenként 3 millió forint, Ennyi. Ugye? és akkor minden 40-eteknél minden héten Van, másnál igen. van egy Beosztjátok. évben. Simán. Akkor azt mondja mindenki magára, hogy ő vette egyedül. Ez a hülyének is megéri. Sőt. Jövünk majd még ilyen tesztekkel. Köszi szépen mindenkinek. A legnagyobb Earthquaker Devices fanok lettünk, mindenkinek. Ez biztos, csőzetek. már rajongunk, innentől fogva én már rajongok is, érted már, ebben a pillanatban. Sziasztok! Csőzzel.